Jelenleg egy olyan kutatási projektnek a keretében vagyunk itt, ami azzal foglalkozik, hogy a Körös mentén, a középkorban hogyan éltek az emberek abban a tájban, ami a középkorban egészen másképp nézett ki, mint most, mert ugye a folyószabályozások előtt ez egy sokkal inkább vízjárta, vízenyősebb táj volt. Ugye a gyimesi tájban alapvetően a tájnak a kétharmada gyep, egyharmada erdő, ami azért is nagyon kedves a szemünk számára, mert hogy a felmérések alapján ez az a legkedvesebb kultúrtáj, amit az emberek szeretnek, tehát ez mondjuk a turizmus szempontjából is egy nagyon fontos tényező. Hogyha több az erdő, akkor az emberek úgy érzik, hogy egy kicsit el van vadulva a táj, és egy kicsit már így a veszélyes nagy ragadozók számára is több tér van. Ha kevesebb az erdő, akkor meg túlhasználtnak tűnik. Tehát pont ez a kétharmad-egyharmad arány, ami így ezt a harmonikus, a tájban élő ember és a természet kapcsolatát a legjobban tudja kifejezni. Azt feltételezzük, de nagy bizonyossággal, vagy nagy valószínűséggel, hogy itt a középkorban egy Halász nevű település volt ezen a helyszínen, és mi látjuk ennek a vízrajzi helyzetét is, ami a projekt szempontjából minket érdekel, hogy lássuk, hogy hogyan éltek ezek az emberek ebben a tájban. 1093-ban Szent László adományozta ezt a települést az egri püspökségnek, és ebben az oklevélben elmondják, hogy nagyon sok halászóhely tartozott ehhez a faluhoz, valamint 2 halastavát is megemlítik. Valószínűleg olyan halastavak voltak, amik kihasználták ezt a vízjárta, nagyon sok holtággal, meanderrel szabdalt területnek az adottságait. És most ezt a települést mérjük fel úgynevezett roncsolásmentes eszközökkel. Gyűjtjük a felszíni leleteket, és különböző műszeres méréseket végzünk. Ezek olyan módszerek, amik egy nagyon érdekes interdisziplináris határon mozognak, ugye a természettudomány és a humán tudományok között. Keressük azokat a módszereket, hogy hogyan lehet ezeket a különböző geofizikai kísérleti módszereket, amiket nagyon sokszor talajkutatásra, vagy kőolajkutatásra, vagy egyéb ipari geofizikai módszerekre használnak, hogyan tudjuk ezeket régészeti célra implementálni, a magunk módjára alakítani, hogy azokra a kérdésekre választ tudjon adni, amiket minket a régészeti lelőhelyek azonosításával érdekelnek. Régészetben az érdekes, hogy az ásatás során el is pusztítja a kutatásának a tárgyát. Tehát ha valaki föltár egy lelőhelyet, azokat a kontextusokat, azokat a leleteket már nem lehet még egyszer rekonstruálni. És pontosan erre jók ezek a módszerek, hogy viszont egy olyan lehetőséget adnak számunkra, hogy úgy tudjuk ezeket vizsgálni, hogy csak elhúzunk néhány műszert a föld fölött, ezekkel vizsgáljuk a talajnak a különböző fizikai tulajdonságait, és ezzel úgy tudjuk vizsgálni, hogy nem pusztulnak, nem károsodnak. Amikor 2004-ben én először idejöttem, akkor életemben másodszor voltam külföldön egyáltalán, viszont már akkor is így érdekelt a néprajz, és tényleg amikor ide kerültem, akkor 2004-ben itt még egy olyan világ volt, amit az ember a néprajzos könyvekben tudott olvasni, és Magyarországon már nagyon csak a töredékét vagy a nyomait látni ennek, és ez engem teljesen magával ragadott, amikor először itt voltam. Az egész kutatást az 2006-ban kezdtük el intenzívebben csinálni, úgyhogy a növényzetet próbáltuk először megismerni. Különböző élőhely típusokra mentünk, és ott ilyen úgynevezett szenológiai felvételeket készítettünk, ami azt jelenti, hogy kijelöltünk kvadrátokat gyepekben, ilyen 4x4 métereseket, ahol megnéztük, hogy milyen növények vannak, milyen mennyiségben. Az itteni emberek nem nagyon értették, hogy mit csinálunk, és miért nem szedjük le a gyógynövényeket, ha már kimegyünk a hegyre, de azt érzékelték, hogy nagyon sokat megyünk itt a tájban, gyalogolunk föl alá. És ez nagyon sokat segített abban, hogy aztán elfogadjanak minket, és elfogadják azt, amit csinálunk. Miért ilyen fajgazdagok itt ezek a gyepek Gyimesben? Tényleg egy teljesen unikális hegységi fajgazdagságot látunk hatalmas nagy kiterjedésben. Ami nagyon érdekes, hogyha elmegyünk Mongóliába, egy nagyon-nagyon hideg klímára, amilyen itt a jégkorszakban volt, akkor nagyon-nagyon hasonló gyepeket látunk, és a jégkorszakban is valószínűleg itt voltak ezek a fajok. A maihoz mondjuk nagyon hasonló táji szerkezetben, tehát nagyon sok volt a gyep, északias oldalakban lehettek inkább erdők, azok is lehet, hogy felnyíltak voltak. És utána ugye a holocén során, ami az elmúlt 12 000 év, elkezdett beerdősödni ez a táj. Elképzelhető, hogy már a bronzkori ember elkezdi
használni. Ugye itt van a gyimesi hágó közvetlen közelünkben. Igen, ugye Csíkban és Moldvában megvannak a neolitikumból, bronzkorból is a régészeti leletek. Noha innen nincsen, de mind a két oldalon megvan, tehát valószínűleg volt mozgás itt a tájban. Elképzelhető, hogy annak az időszaknak is volt szerepe a jégkorszakból öröklött fajkészletnek a fenntartásába, de az is elképzelhető, hogy inkább patakpartokon, patakvölgyekben, sziklakibukkanásokon, források környezetében éli túl ez a jégkorszaki fajkészlet a mai napot, és utána amikor elkezdik megnyitni a tájat, ez ugye a középkor, illetve az azutáni időszak, akkor terjed szét ez a megmaradt fajkészlet. Mondjuk az első adat 1650-ből van arra, hogy már intenzívebb erdőirtás volt a gerinceken, elsősorban román pásztorok révén. Körülbelül 1800 és 1870 között tűnt el az erdőterületnek a 3/4. Tehát nagyon rövid idő alatt nagyon nagy erdőterület tűnt el innen, és alakultak ki aztán ezek a gyepek. Nagyon kicsi parcellákon zajlik a gazdálkodás, ilyen 0,3 hektár és az alatt van az átlagos parcellaméret, és mindenki egy kicsit másként használja a saját kaszálóját. Ezt úgy szokták a gyimesiek megfogalmazni, hogyha nincsen kerítés, akkor is látszik, hogy hol a határ, mert tényleg mindenki más időben kaszálja, más mennyiségű trágyát tesz rá a szénamúrhát, vagy sem. Nagyon-nagyon sok a különbség. Ez a kültérjes gyepgazdálkodási forma, ez nagyon jó arra, hogy biztosítsa ezeket a nyiladékokat, réseket ebben a gyepben, ahova be tudnak ülni a virágos növények. Pont annyira zavarja meg a gyepet, hogy ez még nem jelenti ezeknek a gyepeknek a leromlását, nem jelenti a fűfajoknak az előretörését vagy a gyomosodását, és kialakul egy olyan ilyen viszonylag stabil állapot, ami nagyon sokféle fajnak megfelelő. Itt ezen a területen azt tudjuk, hogy valószínűleg ez a település nem érte meg a késő középkort, tehát az Árpád-korban létezett, az utolsó olyan viszonylag biztosnak mondható adat, az a 14. század első feléből való. Egy Árpád-kori telep alaprajzot látunk, karámokkal, egy szort település képpel, tehát nem az a tipikus utcás, soros településképet látunk itt, illetve megtaláltuk a falunak a templomát is. Ezt talajradaros méréssel felismertük, tehát tudjuk, hogy itt egy 4x10 méteres tényleg kisméretű plébánia templom állt. Amilyen vizsgálatot még tervezünk, az olyan talajfúrásos mintavétel itt ezen a területen olyan telepobjektumokból, amiből azt reméljük, hogy olyan botanikai anyagot nyerünk, olyan adatokat, amik a gabonatermesztésre, a különböző növénytermesztési adatokat tudunk kinyerni. Azt kutatjuk, hogy azokon a vizsgálati területeken, ahol ők a régészeti felméréseket végzik, ott milyen környezetet tudunk rekonstruálni a vizsgált időszakban, milyen mezőgazdaság, történeti különlegességeket tudunk azonosítani, hogyan használták az emberek a tájat, mit termesztettek, mit fogyasztottak, és ez milyen viszonyban áll az ember és a környezet, ember és táj, ember és növény kapcsolatrendszerrel. Úgy történik a mintavétel, hogy a geofizikusok által rendelkezésünkre bocsájtott mágneses anomália térképen megkeresgetjük, illetve velük együtt kijelöljük azokat az objektumokat, potenciális objektumokat, amiben számunkra érdekes anyag lehet, és aztán célzottan ezekbe fúrunk. Megnézzük akkor, Ákos, ez egy szelevényi fúrás, ugye? Persze, onnan van. Igen, azt nézem éppen, hogy ez a 19-es számú fúrás, az, amit bejelöltetek nekünk a templom, attól délre található egyik gödörnek a betöltésanyaga. Ez, amit a mágneses mérés alapján? Ez pontosan így van a mágneses mérés alapján. Úgyhogy, ha gondolt, kiboríthatjuk ide, és megnézhetjük, hogy van-e értelme ezzel a továbbiakban foglalkozni. Azt keressük ilyenkor, hogy van-e benne valamilyen régészethez kapcsolható szemcse, vagy bármilyen tárgyi leletanyag, mert az elárulhatja azt, hogy ez tényleg egy gödörbetöltés volt, és akkor érdemes a továbbiakban régészeti növénytani, vagy csontmaradványokat, vagy pikkelyeket, vagy bármi mást keresgélni, de hogyha megnézed, ez egy nagyon ígéretes mintának tűnik, mert itt vannak benne ezek a nagy vörös színű batics
töredékek. Ez egy olyan anyag, amiről azt gondoljuk így makroszkóposan ránézve, hogyha ezt leflotáljuk, átmossuk, akkor jó eséllyel találunk benne archeobotanikai maradványokat is, növényeket, illetve emellett minden mást, amit a flotálással föl tudunk tárni. Volt így Gyimesben egy olyan életmód, ami most már szinte teljesen eltűnt. A gyimesiek többsége kalibázott, ami azt jelenti, hogy voltak is hegyi szállások, és nyárra kiköltöztek ezekre a hegyi szállásokra az emberek, a jószágok is ott voltak fönt a hegyi legelőkön, az emberek oda kiköltöztek, és ott készítették a sajtot. Napjainkra ez az életforma szinte teljesen eltűnt Gyimesből, hiszen általában ezeken a kalibákon se villamos áram nincsen, semmi olyan a mai életmód szempontjából fontos kényelmi funkció vagy szerep, ami szükséges lenne, úgyhogy már csak néhány idős ember az, aki ezt az életformát folytatja. Régen kézzel csináltak mindent, kaszáltak, takartak, hántak, mindent, akkor nem volt semmi, se rakkó, se ilyen, se úgy. Kézzel csináltak meg mindenféle. Régen nekifogtuk. Igen. 3-on, 4-en, 5-ön és mégis. Egy jó darabot levágtak, igen, kalapáltak, akkor 8-10 és összegyűltek, kaszáltak. És ez hogy változott meg? Most hogy van? Az idő jött, megváltoztatta. Most se nem kalapálkoznak, se semmi. Tehát tudod csinálod sem. Régebben augusztus. Igen. Igen. Szent Istvánta. Augusztus 20-ától. Csak azután jöttek ki? Azután jöttek a Csak a hegyekre, hegyeken igen. akkor fogtak neki. Soha azoknál és Magdon akkor. Csak körbe az udvarokon. Csak az udvarok. Az ugye Na, de július most 22. Szent Antalkor már neki fognak, Magdonáig el van végezve. Most akkor majdnem egy hónappal korábban Ja, kaszálnak. igen, most Igen. olyan a Sajszé az nyilatkozat. időjárás, és most olyan. Most az is el van változó, ugye Most most korán jött korábban van a tavas. nyilatkozott, Kibújik, és akkor már fognak kaszálni. ma fognak kaszálni. A különlegessége ennek a területnek az az, hogy ez egy erősen vízjárta alföldi táj, amiben a mikrodomborzatból tudjuk, illetve növénytani kutatásokból, geográfiai kutatásokból tudjuk, hogy vannak magasabb, enyhén kiemelkedő hátak, ahol a megtelepedések történtek, de alapvetően nagyon sok az úgynevezett táji depresszió, ahol megállt a víz, ahol vízinövényzet, nádasok, kiterjedt, akár még vízfelületek is lehettek, és ez azért izgalmas mezőgazdaság történeti szempontból, mert felmerül a kérdés, hogy egy ilyen tájban egy viszonylag kis lélekszámú település, egy viszonylag szűk, bekorlátozott területen képes önmagát fenntartani, azaz meg tudja termelni azt a gabonát, amire annak a falunak szüksége van az adott évben. Azt próbáltuk megnézni, hogy milyen típusú növények, milyen növényfajok vannak jelen, milyen természet növényfajok, illetve aztán azt is megpróbáltuk megkeresni, vagy kideríteni, hogy milyen egyéb módon hasznosíthatták, vagy hasznosították a tájat. Itt láthatsz egy pár szennült növényi maradványt, amit kigyűjtöttünk az egyik gödörből. Itt különböző gabonák, illetve faszenek, gabonák termesztéséhez kapcsolódóan gyomok láthatóak, úgyhogy így megnézed szabad szemmel, akkor igen, látod, hogy különbség. ezek ugye azok gabonák. Ide tettünk be mellé egy modern gabonát is, pont azért, hogy látható legyen. Sokszor ilyen összehasonlító modern magvakat használunk a határozáshoz, és ezek a vékony kis fekete pálcikák, amiket így látsz, Igen. ezek pedig valamilyen gyommagvak, amik a gabonákkal együtt kerültek betakarításra, így ránézésre, elsőre azt mondanám, hogy ezek valamilyen rozsdok fajnak a szemtermései, de természetesen ezt is be tudjuk tenni a mikroszkóp alá, és meg tudjuk nézni, hogy hogyan, miképpen festenek. És a gabonák zöme az búza inkább, vagy? A gabonák vegyesen jelentkeztek, búza, illetve rozs is előkerült ezen a területen, valamint kölesnek a szemtermése is. Szinte minden egyes régészeti kultúrában, régészeti anyagban a gabona az ott van, fontos, hiszen az a táplálkozásnak az egyik legfontosabb alappillére volt, és ilyen értelemben gabonákat mindig keresünk és mindig nyomozunk. Hát Gyimes egy kimeríthetetlen kincses tára a kutatási témáknak. Igazából több párhuzamos kutatás is zajlik jelenleg is. Az egyik legfontosabb a klímaváltozással kapcsolatos, mert hogy
Ugyan jóval kisebb mértékben, mint a világ más nagyobb hegyvidéki területei, mint a Himalájában vagy az Andokban, de azért a Kárpátokban is érzékelhető a klímaváltozás hatása, és nem csak az időjárás állomások mérései alapján, hanem a gazdálkodók is érzékelik ennek a hatását. Vannak olyan elemei az időjárás megváltozásának, ami már tényleg ilyen reakciót is igényel. Tehát nyilván az, hogyha korábban virágoznak bizonyos növények, és korábban érik a növényzet, akkor kicsit korábban kaszálnak. De ezen kívül például a víz kérdése az egyik olyan dolog, ami egy nagyon fontos és akár kritikus tényező. Maga a csapadék mennyiség nem változott, viszont jóval kevesebb alkalommal és nagyobb intenzitással hullik le a csapadék. Szárazabb a táj, a források kiapadnak, jellemzően olyan források is, amelyről a legidősebbek is azt mondják, hogy soha nem száradtak, kiszáradnak. Gátakat építenek a patakokba, hogy megpróbálják a gát mögötti területen egy kicsit megemelni a talajvízszintet azáltal, hogy a patak vízszintjét is megemelik, mert hogy nincsen nyáron víz, nincsen mondjuk hol megitatni a teheneket, mert kiszáradnak azok a források. Egy hihetetlen gazdagságú táj ilyen biológiai és kulturális szempontból is, amit gyakorlatilag kevés hely van a világon, ahol meg lehet tapasztalni szerintem ebben az egységben és ebben az ilyen kölcsönös egymásra utaltságban, mint itt. Az Alföldnek van egy ilyen kritikus kiszáradása, és azt látjuk itt most magunk körül is, összefügg magával a modernkori klímaváltozással is, de ahogy említettem, a folyószabályozások is nagyon megváltoztatták ezt a tájat. A 14. század során már megjelentek annak az úgynevezett kisjégkornak az első periódusai, ami a késő középkorban egy csapadékosabb, hűvösebb időt vagy egy klímát hozott magával. És éppen ez a táj, egy ilyen alföldi lapostáj, sok vízzel, ez nagyon érzékeny mindenféle ilyen klimatikus, vagy éghajlati változásra, vagy a vízrajzi változásra. Azt is feltételezhetjük, hogy ez a település azért nem élt tovább a késő középkorba, mert esetleg olyan helyen található, ahol éppen ezek a viszonyok akadályozták ezt a további életet. Hogy olyan filozófia mentén dolgozunk, és azt próbáljuk kideríteni, hogy nem csak az, hogy az ember hogyan hatott a tájra, hanem a táji változások hogyan hatottak vissza az emberre, és hogy lényegében ez a dinamikus szimbiózis, remélem ezt felfoghatjuk így, a múltban hogyan és miképpen valósult meg. Azt hiszem, mai világunkban elég szélsőséges irányba csúsztunk el így a tájátalakítás, természetátalakítás, vagy akár a bolygó átalakítás vonatkozásában. Nem biztos, hogy baj, hogyha tudjuk, hogy a múltban az ember-természet, ember-környezet kapcsolat hogyan alakult, és nem biztos, hogy baj az, hogyha ezekből esetleg levonunk olyan tanulságokat, amelyeket régen tudtunk, csak már elfelejtettünk. Ha nem azt mondom, hogy ez biztosan a megoldásnak a kulcsa, de hogy hozzájárulhat a megoldáshoz, azban egészen biztos vagyok.